Üdvözlünk mindenkit ismét a La Casa Grotta csatornán, és nagyon szépen köszönjük a sok lájkot, követést, érdeklődést, úgyhogy most igyekszünk is megválaszolni pár kérdést, ami közben érkezett a legutóbbi videónkkal kapcsolatosan. Az egyik ilyen volt az alaprajz. Apukámtól jött egy javaslat, aki egyébként belső építész, tehát így szakmai javaslatként is tekinthető ez, hogy ugye itt van a konyhában a kandalló sarok, ez egy új kandalló egyébként, és tehát még használva se volt, de fixen be van építve itt ebbe a sarokba, és valahol a kéménynyílásunk is, nem tudjuk igazából a kéménynyílás, és vagy itt a középső részén a falnak. Az a baj, hogy a rajzokon nem egyértelmű. A házon viszont egyértelműen nem látszik az utcáról a kémény. Tehát valószínűleg nem ott van a legszélénként. Tehát nem itt, valószínűleg beljebb egy kicsit. Hanem valahol itt. Műhold képeken látni árnyékokból, hogy mintha a közepe felé lenne a tetőn. De hogy most az egész házhoz képest közép, vagy csak az első részhez képest közép, igazából nem lehet tudni. A lényeg az, hogy az átrakársához, ahhoz azért a kémény az egy eléggé lényeges pont, hogy merre van, meg hol van. Na szóval visszatérve a apukám javaslatára, ő azt mondta, hogy sokkal célszerűbben lehetne megcsinálni a konyha alaprajzot, hogyha ez a kandalló nem lenne itt, hanem valahol máshol lenne, vagy nem lenne. Ugye ezt tudni kell, hogy itt Olaszországnak ezen a vidékén, meg még elég sok helyen a kandallót azt nem csak fűtésre használták, sőt elsősorban nem fűtésre használták, hanem mindig a konyhában építették meg. Mert hogy használták, mint sütőt, egy nyílt tűztérrel. Igen, és vannak ilyen speciális edényeik is egyébként, amik ilyen zárt, öntött vas edények, amin belül főznek levest, meg ragút, meg mindenfélét. Meg cserépedény is akár. Meg cserépedények, igen. Belerakható, rárakható, meg nyárson sütésre is jó, meg egy csomó mindenre. Ugye ez nekünk magyaroknak annyira nem triviális. A lényeg az, hogy hát most ez itt van, és nyilván munka elbontani, meg további vizsgálatokat igényel, hogy ha elbontjuk, akkor hol lehet újra felépíteni, hiszen kidobni nem szeretnénk egy vadi új szerkezetet. Hát meg egy ilyen jellegű házban azért szerintem az, hogy tűztér, meg kandalló, vagy valami legyen, az úgy kéne. Viszont megfontolás alá vettük a dolgot, mert mi is egyébként észrevételeztük, hogy hát lehet, hogy mi sem ide építettük volna, hogyha rajtunk múlik, és valóban ide mellé ülni, hogy nézni a lángokat, meg melegedni itt, meg nem tudom én mi, az úgy nyilvánvalóan problémás, mert ahhoz kicsi ez a tér, de ugye itt indul föl a lépcső. Tehát így a lépcső az így megy fölfele. Szóval megfontoljuk, hogy elbontani és máshol fölépíteni, akár itt valahol bent a társalgó nappaliban. De ehhez ugye kéménynyílást valahol föl kell tárnunk, hogy merre van. Ugye hát ez fölött még van azért több mint 2 emelet, meg egy padlás. Igen. Tehát ez nem annyi, hogy kidugjuk a csövet ott oldalt, azt jó napot. Úgyhogy én fölvetném azt nektek is, hogy ha van kedvetek, akkor ötleteljetek velünk ebben, hogy ti elbontanátok a kandallót a helyünkben, vagy nem, vagy hagynátok itt, vagy máshol építenétek föl, és ha igen, akkor hol. Tehát mondjuk ebben a 2 helyiségben gondolkodva. Szóval szívesen vennénk az javaslataitokat, mert hogy kicsit elbizonytalanodtunk most ebben a tekintetben. Vagy mégsem. Na hát, szóval mi a helyzet az áramfronton? Hát igen, azt ugye meséltük már nektek, hogy van egy pár, Orsi meg Tomi, akik Rómában élnek, ugye Orsi magyar, Tomi meg, most így mondom magyarosan a nevét, de ő olasz.
és ő segített minket abban, hogy Anverzában van neki egy ismerőse, aki nemrégiben felújított, Benedetta és az ő párja, és összehozott minket így WhatsAppon keresztül, hogy ő majd ott segít nekünk, hogyha valamit ott intézni kell. Na most Benedetta segített is minket abban, hogy az önkormányzatnál meg érdeklődte, hogy hogyan működik ez az árambekötés, stb. Ők mondták, hogy nem ők az illetékesek, hanem az energiaszolgáltató. Mi választottuk azt, hogy akkor az Enel legyen, az egy legáltalánosabb energiaszolgáltató Olaszországban. Azt tudjuk, hogy a vízerőmű is az ő tulajdonukban van, vagy nem tudom, ők kezelik, vagy nem tudom, hogy működik ez. Meg ugye ott energia szabad piac van, tehát elvileg több szolgáltatótól lehet választani. És a díjszabásnak jelentős része a energiaáron kívül a szállítási költség, amit valahogy a hálózat hossza alapján kalkulálnak, találtam mindenféle bonyolult kalkuluszokat rá, hogy a alapenergia ára, a szállítási transfer költség, hogyha mondjuk te az Eneltől veszel, akinek a szállítási hossza az ennyi meg annyi, akkor annyit tesz még rá az árra. Tehát nyilván célszerű olyat is választani, aki nem csak hogy olcsóbban adja, mint a többiek, hanem mind a mellé még közel is van relatív, tehát nincs ilyen hálózati szállítási költségből sok rajta. Igen, meg egyébként Benedetta is azt hiszem, hogy amikor elkezdtünk beszélgetni, akkor az Enelt említette, igen, mint energiaszolgáltatót. Ez olyan, mint a legrégebbi szolgáltató, hogy mindenkinek szinoním a szolgáltatással a legrégebbi cégnek a neve. Igen, hát ők már azért régóta vannak a piacon. Mindegy, nekünk igazából az volt, hogy föl lehetett, tehát volt honlap, lehetett chat felületen kezdeményezni egy kommunikációt, és hát ott derült ki, hogy miután előadtuk a problémánkat, hogy nekünk nincs ilyen pontszámunk, nincsen digitális óránk, nincsen display rajta, nincsen nem igen, tudom mi, hogy ezek mind nincsenek meg, nincs szerződésünk, új tulajdonosok vagyunk, és hát egy villanyórát kellene először létesítenünk, egy mérési pontot kellene létesítenünk, mert hogy olyanunk sincs per pillanat, és akkor nagyon kedvesen minket megadtak egy zöld számot, egy mellékkel, hogy akkor itt ezt hívjuk fel, ezt a zöld számot, és akkor ott fognak nekünk tovább segíteni. Igen ám, csak hogy én se igazán angolul, se, főleg nem olaszul, nem tudok mondjuk telefonon lekommunikálni egy számomra kicsit bonyolult és nyakatekert problémás helyzetet. Ezért megkértem Benedettát, hogy akkor vegye föl a kapcsolatot ezzel a zöld számmal, és akkor ha szerez nekünk egy e-mail címet, akkor már írásban mi tovább tudunk kommunikálni, de úgy telefonon keresztül nekünk ez problémás. Azon kívül, hogy nem is lakunk ott, tehát nem tudunk időpontot se egyeztetni olyan könnyen, stb. Úgyhogy Benedetta mondta, hogy segít, de hogy majd egy kicsit később, mert most nagyon sok munkája van. Hát mi körülbelül 2 hetet vártunk, mielőtt újra ráírtam volna Benedettára. Ugye ezt a múltkori videóban mondtam is, hogy felveszem vele újra a kapcsolatot. Vissza is írt, hogy elnézést kérve, hogy nem reagált, és hogy mondta, hogy felhívta a zöld számot, és igazából, hogy nincsen angol nyelvű ügyintézés, és hogy nekünk kell majd, és akkor valami e-mail címet adott a végén. De közben az Orsival és a Tomival is sikerült beszélnünk. Mert ők is eltűntek egy időre, hát aztán mind kiderült, igazoltan vannak távol. Igen, mert úgy megírtam nekik, hogy húsvét környékén megyünk Anverzába, és hogyha arra járnak, akkor nézzenek már be. Két kedvesen meginvitáltam őket, és akkor mondták, hogy hát ők most éppen Dél-Kínában vannak, valahol Szecsuán környékén, és akkor így kiderült, hogy igazából már február eleje óta ő szabadságon van a Tomival, és járják a világot. Így vasúttal, meg busszal, meg gyalog, meg nem tudom én, hogy... Nagyon jól tesznek. Úgyhogy tettek egy ilyen jó nagy utat, de hogy még abból a távolságból is segített nekünk így WhatsAppon keresztül, tehát összehoz minket egy kollégájával, aki magyar, csak ugyanúgy Rómában dolgozik, ahogy Orsi, és
és akkor ő majd fog nekünk segíteni ezzel a zöld számmal, meg a fölvenni az NL-lel a kapcsolatot, stb. Hát így is történt, tehát Kristófnak hívják a magyar kapcsolatot. Újabb kapcsolat, igen, Kristóf, aki Orsi kollégája, és magyar, és nagyon kedvesen föl is hívta nekünk a zöld számot, és sikerült egy újabb telefonszámot szereznie, hogy most már a technikussal kell majd leegyeztetni valami időpontot, de mondta, hogy annak olyan bonyolult volt a menürendszere annak az újabb telefonszámnak, ami ugye egy olasz szám, hogy azt még ő se tudta kibogozni, hogy akkor most melyik menüpontot kell hívnia, úgyhogy majd egy olasz kollégáját fogja megkérni, hogy hívja föl, és egyeztessen időpontot nekünk. Úgyhogy, és ő lett a kapcsolattartónk, mert hogy külföldiként, ugye nekünk nincs is olasz telefonszámunk, már majd szeretnénk. Kellett volna, ugye van Codice Fiscalénk, ami az olasz adószám, meg ugye meg kellett adni egy csomó adatot, és kellett egy olasz telefonszám is, hát az nekünk nem volt úgy, hogy a Kristóf megadta a sajátját, meg a saját Codice Fiscaléjét, hogy mind kapcsolattartó az NL felé, úgyhogy egy picit bonyolult ilyen szempontból külföldiként úgy néz ki a dolog, de bízunk benne, hogy most már rendeződni fog, úgyhogy haladtunk ebből is egy kicsit előre. Most egy picit bizakodóbb vagyok, hogy mire megyünk húsvétre, lehet, hogy már lesz valami előmenetel. Hát vellany az valószínűleg nem lesz. Úgyhogy... Azzal azért tisztába kell lenni. Ezért? Hát ezért nyilván gondolkoztunk meg sok minden más szempontok mentén is abban, hogy akkor csinálunk egy másik megoldást is. Nemesül ugye szoktak sokfelé használni ilyen kis külső napelemmel tölthető akkumulátoros ilyen power unitot, vagy hogy is fogalmazzuk magyarul, tehát ilyen tápegységet, amiről lehet mindenfélét hajtani. Hát nyilván nem nagy fogyasztókat alapvetően, bár olyat is lehetne elméletben, de azok azért nehezen megfizethetők. Egy kisebb ilyen power unitot mi is beszereztünk, és hát ez ebben a szép nagy dobozba érkezett, a cica legnagyobb bánattára, amely elfoglalta itt ugye a tegyük is le onnan. Én most ezt odébb is rakom, mert már kibontottuk belőle, úgyhogy a boxolásról kimaradtatott. Elvittem. Bagéra meg itt most már elfér. És akkor mind a ketten eltűntünk a képből, de nem baj. Szóval, ez az egyik fele. Na, meg a másik csak. Így mutatom inkább. Jó. Mutassam a másik felét ahogy is? szeretnéd, vágom. Ja. Szóval, van neki súlya azért. Hát tekintve, hogy ő a napelem. Ő a napelem. Az ugye úgy működik, hogyha itt kihajtogatjuk. Akkor, igen, Meg így. kihajtogatjuk, meg Meg kihajtogatjuk. még egyszer kihajtogatjuk, szóval egy elég hosszú panel. Jaj, Hoppá. Na, szóval ez Hosszú egy panelt kapunk ilyet. igen, hát hogy vannak mindenféle kanócok még a hátulján, meg ilyen kihajtható ilyen lába. Lába is van De neki. most ez nem biztos, hogy itt a szobában nagyon érdemes. Sajnos Na. azóta, hogy megvettük, ez olyan, mint a távcsővásárlás. Hogyha valaki távcsövet vesz, akkor utána borult lesz az ég hosszú időkre. Igen, nem tudtuk kipróbálni ezek még szerint ez napelemmel ezt. is működik, mert hogy napfény azóta nem igazán volt. Itt, amit alszik, végre elfér. Igen. Nem akarom nagyon Végre nyugodtan kájának alszik. dönteni ezt a szerkezetet. A lényeg az, hogy van egy ilyen dobozka. Na igen, és ez hogy működik? Hát, hogy van rajta konnektor. Kettő Kettő is. 220-as konnektor. Meg egy. Ezek a kimenetek még. Aha, meg is Mindjárt lesz. mondom, az egy szivargyújtós kimenet. Gyújtó. Aztán van két USB-s, USB-s meg még kimenetek. két USB-s. Ez egy display. Az egy kijelző, igen, van egy lámpája is neki. Elvileg éppen Föl van föltöltődött, töltve, mert igen. végül a hálózati kábellel föltöltöttem onnan. Igen. És akkor ugye itt még van egy ilyen kis... Hoppá, most kikapcsoltam. Mert nem látom minden, hogy mit nyomok. Hogy ő a lámpa. Na igen. Igen, több állása van neki. Szóval ezzel lehet világítani is, ha akarunk. A tetején van még egy ilyen wireless-es mobil töltő is.
ha valakinek az kéne, és ugye a bemenete az meg itt van oldalt, amiben vagy bedugja az ember ebbe a szép sárgába, remélem látszik a napelemet, vagy ide a 220-at, ez pedig egy ilyen megszakító, hogyha hirtelen le kell állítani a dolgokat. Igen. Hát nem egy bonyolult És szerkezet. hordozható, mert van neki egy ilyen füle. Azt inkább cipelhetőnek mondanám. Cipelhető. Majd súlya is van neki. Na nem szóval csak olyan. azt tervezzük, hogy ezt levisszük majd magunkkal, ezért is megyünk többek között busszal és nem repülővel. Hát igen, mert egyrészt repülőgépre ilyen akkumulátoros dolgokat nem túl szerencsés feladni. Másrészt meg, hát amúgy is akkor olyan csomagot szeretnénk levinni, ami nem repülőbarát, mondjuk így. Úgyhogy most lefelé menet még buszozunk egyet. Ezt ott hagyjuk? A nagy része az útnak úgyis ott marad, tehát visszafelé pedig akkor körülbelül ugyanannyiba kerülő, csak sokkal gyorsabb repülős úton, módon fogunk hazajönni Bagira, megfelébb lett. Szóval ezekből ez egy közepes, ugye? Méret, meg teljesítmény van, Ez nem? a legkisebb. Ez a legkisebb. Ez csak 600 wattos, tehát nem Igen. egy ilyen egetverő, ugyanis nem arra szántam, hogy mindenféle egyéb. Sajnos nem lehet hajszárítót róla. Hát 600 wattba kevés hajszárító szokott beleférni. Igen. Vasalót se tanácsos. De telefont Ütőszekrény lehet se? tölteni, lehet telefont tölteni, a tableteket tölteni, a laptopot tölteni, a csavarbehajtót tölteni, ezt tölteni, azt tölteni, világítani, Igen. tehát kisebb dolgokat Igen. megfelelő lesz. Na most, hogyha netán áram is keletkezik a házban, nyilvánvalóan ettől még nem lesz értéktelen, miután a ház ugye hosszú, meg nagy. Ezért sok esetben valószínűleg csak lesz egy konnektorunk első körben lent a óra mellett. Onnan azért néha lehet, hogy praktikusabb lesz így fölvinni a világításhoz egy kis áramot, mint keresztül hosszabbítózni a fél házat. És remélhetőleg lesz alkalmunk a napelemet is kipróbálni, mert Igen. elvileg arról újra lehet tölteni őt. Pontosan, hát itt mutattam a bemeneti nyílások között, hogy ott a napelemnek a nyílása. Egyébként a napelemről lejön USB is, tehát lehet direktbe is tölteni róla a telefont, meg ilyen kisebb kütyüket, amiket elbír, mert 140 wattot az is lead, tehát azért azzal már egy laptop föltöltés simán megcsinálsz direktbe, tehát nem kell ebbe belenyomni, hogy aztán onnan kiszed. És akkor van nekünk szép nagy erkélyünk, 2 is. Hát ott az erkélyen ott az ugye keleti tájolású, tehát úgy inkább délelőtt Délelőtt. van napfény direktben, de ezek azért úgy szórt fénnyel is töltenek valamennyit. No, ez most csak egy teszt, mert hirtelen kisütött a nap, miközben egyébként vágtam volna a videót, tehát a napelemes tartónak, ugye szóval napelemeket itt kiterítettem, hát csak úgy nagyjából nap felé van fordítva, a hátuljában levő kábelt, azt ugye csatlakoztattam a fenekéhez, és akkor ugye ez a kábel, ez egyenesen belemegy a store dobozba, és hát fogalmam nincs mennyire fog látszani ezen a diszpléjen, de lényeg a lényeg, hogy van valami bemenő feszültsége, most éppen 60 watttal tölt, de ugye azt hozzá kell tenni, hogy eléggé fátyolos az idő, és a napelem is úgy össze-vissza áll ferdén, tehát lényeg az, hogy működik. Bagirának meg tetszik a installáció, meg az, hogy ki tudott jönni a teraszra. Na, szia Bagira, hogy tetszik? Mesélj! Hát, valószínűsíthetően, hogyha ezt ugye rendesen ki tudja tenni az ember, hogy jobban süsse a nap, meg pont ugye merőlegesebben, akkor sokkal jobb teljesítményt adna. Na, mindesetre kipróbáltam, működik.
Látjátok, most éppen nem süt a nap, kicsit hűvös reggel van, lejöttünk sétálni Bagirával ide a kertünkbe. Hogy ő itt van, itt legelészik éppen, és még annyi örömhír ért minket, hogy biztosan észrevettétek, hogy a csatorna logó megváltozott. Ezt a nagylányom Luca tervezte, aki most végzős éppen a Metropolitan Egyetemen animáció szakon, de egyébként grafikus végzettsége van. Úgyhogy összedobta nekünk ezt a kis logót a mi kívánalmaink alapján, remélem, hogy nektek is tetszik. És értitek benne a színek jelentőségét és a formák jelentőségét is. Nem akarjuk túlragozni, de nem árt valami szép arculat minden ilyen dolognak. Igen. És ha vannak ilyen tehetséges segítőink, akkor érdemes kiaknázni a lehetőséget. Így van, úgyhogy Luca örömmel segített nekünk, mi meg nagyon köszönjük neki innen is. Köszi, Luca! Köszönjük, Luca!